szúrós nézés a lényege. Tarkóján egy pontot kell erősen nézned. Ezt hívják úgy, hogy ájpresszió. Tehát nem akupresszió, hanem a szemmel nyomod, érted? De ájpresszió. Hát ez csak hülyéskedés akart lenni. Nagyon szép. Luca, a csizma az oldalán. A jobb csizmán végig nézd meg, vagy most figyeld, most a bal kezdi. Látod? Egyből letette és balra hajlította a nyakát, látod? Tehát ezek a dolgok a döntőek. Figyelj, most elkezdek ügetni.